Örülök, hogy találkoztunk, és Morvai Krisztina vagyok. Jó napot kívánok! Arról beszélgetünk, hogy milyen itt a Durandán az élet. Hát milyen az élet? Itt minden van, csak élet nincsen. Mert hogy? Mert hogy köszönhető a polgármestereknek. Mert? Mert mióta meg vannak választva az alpolgármester is, meg a rendes polgármester is, azóta a lábukat nem tették erre, csak az emberek arra jók, mikor vannak a választások. Olyankor ígérgetnek minden szépet, minden tisztaságot, jót, többet, csak az ígéret szép szól, betartsák úgy, jó, ez a mondás erre. Mert erre a két polgármester annyit nem tesz arrébb, hogy egy fadarabot arrébb tegyen. Mi az, amit most itt sürgősen kellene csinálni? Hát a tisztaságot. Nézzenek körül, hogy élnek. És a gyöngyösi cigányok, meg a magyarság így vannak beállítva, hogy a retkeségbe, a piszokságba így élnek. Na de hát valahogy keletkezett ez a piszok, Hát nem? persze, hogy keletkezett, mert konténert nem hajlandók hozatni, mert úgy tesznek, hogy arra is pénz kell, mert nincs az önkormányzatnak pénze, nem tesznek konténereket, és a cigányok meg ezért hordják a szemetet, mert nem tudják, hogy hova tegyék a szemetet. És sokan mondják azt, hogy az embereknek a hibája. Ez nem az embereknek a hibája, hanem a két polgármesteré, az önkormányzaté. Hát ha arra tovább mennek, szerintem maguk még össze is hányják magukat. Mert döglött állat minden, az ég a világon minden van. És ebben a körülményekkel vagyunk élve. Mert más nem tudunk semmit csinálni, csak azt, hogy mi nekünk az van, hogy dugó, magyarul mondva. Polgármester